aki falun lakik, akárhol Európában, de a tyúkot a boltba veszi, vagy a répát a boltba veszi, az városi, az pénzt kell keresni, valahol városi életet él, csak mit tudom én, van kertes háza, aminek lenyírja a füvét. Köznevettség tárgyává tették a híd gyakorlat minden egyes rendszerét, az összes, ugye minden, ami a kereszténységgel összefügg, és ezért a mások a hibások, mi vagyunk az áldozatok, ennek a sodrása és az agymosás így abszolút jöhet. Nem igaz az, amikor azt mondják, hogy az egész régi világban verték a férfiak a nőket, ez nem volt, voltak hülyék mindig. Az Egyesült Államok kultúrája olyan, az, ami abszolút a verseny, tehát az egy ilyen kapitalista ország, minden a versenyről szól. Vegyél részt, és a jobb győzzön. De aki jobb terméket csinál olcsóban, az azért előre juthat. És tényleg ott úgy van, hogy aki elkezd vállalkozni, az tényleg tud haladni előre. Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Férfiak Klubja, a mentor csatornája azoknak, akik férfiként és nőként és értékrendi szintjükön akarnak megerősödni, össze akarnak fogni, és életet akarnak adni, életet akarnak védeni. Akik az élet szolgálatába állnak, azért dolgozunk, azért hajtunk, hogy egy jobb világot hozzunk létre, és ehhez nekünk bele kell mártózni abba az értékrendi gyökérzetbe, ami miatt jobban fogunk dönteni, ami miatt ki tudunk állni, amiből erőt meríthetünk a cselekvéshez. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt vagytok, köszönöm szépen, hogy ez egy komoly mag, aki ezeket a videókat követi. Köszönöm szépen, hogy a lájkokkal és a kommentekkel bíztatjátok az algoritmust, hogy minél több lájk és komment érkezik, annál több embernek mutatja magát a videót, vagy a hozzászólásaitok magas minőségűek, mert ez egy magas minőségű közösségre nem utal, hanem egy magas minőségű közösséget mutat. Tehát, hogy demonstrál. Köszönöm szépen, hogy együtt vagyunk. Most értékrendi kérdések következnek. Ahhoz, hogy jobban lássunk az életünkben, jobban lássunk a pályán, amikor döntést akarunk hozni, vagy ahhoz, hogy itt Európában valamilyen módon a jövőbe láthassunk, tervezhessünk. A mostani átalakuló világban nekünk körül kell nézni, hogy vajon az az átalakulás, ami megtörténik mondjuk az Egyesült Államokban, vagy hogy újra felosztják itt a világot, és az erőforrásokat, és a katonai erőt, és a pénzt újra felosztják, a pénz útjait újra definiálják, hogy ebben Európa ugye kimaradni látszik, tehát azért mégiscsak a jövőnket nagyon erősen befolyásolja ez, és én nyilván nem a politikai vagy a gazdaságpolitikai részével foglalkozok, ha bár tudnék azzal is, csak azzal minden Dunát lehet rekeszteni, hanem a kulturális részével szeretnék foglalkozni, hogy vajon milyen állapotban van a mi egyénünk, az egyéne nálunk itt Európában, Nyugat- és Kelet-Európában, és a közösségek milyen állapotban vannak, hogy ez a változás, ami most egy lehetőséget is hozhatna, vajon igazi lehetőség, vagy erről le fogunk maradni. És ezt nekünk azért érdemes eldönteni, mert Kelet-Európában nagyobb esélyeink vannak, mert mi más kultúrát képviselünk, mi másfajta élességgel látjuk a világot, másfajta belső erővel rendelkezünk, mert itt a romlás sokkal később következett be. Itt még van egyfajta belső erő, tehát nekünk igazán érdemes jól látni ezen a pályán. Arról van szó, hogy Amerika felébredt. Tehát Amerikából jött, az Egyesült Államokból ez az egész neoliberális woke őrület, ami majdnem mindent figyelmen kívül hagyva egy nagyon erőszakos átalakítását akarta hozni a társadalomnak, hogy egy erőszakos egyenlőséggyártás legyen, visszaszorítva mondjuk a fehér embert, visszaszorítva azt a fajta munkakultúrát, azt a fajta értékrendet, azt a fajta hit gyakorlati kultúrát, ami a mi európai kultúránk, és amire az egész Egyesült Államok is épült. És nyilvánvalóan azt itt kellett legjobban visszaszorítani ott és itt nálunk, mert Ázsiában ezt hiába próbálták volna, de volt ebből a multinacionális cégek által mindenhová exportált egyenlőségi diktatúra is. Most nem megyek ebbe bele, mert mindenki tudja, hogy ez az egész woke őrület. Milyen érdekes, hogy ez egy kilátástalan diktatúrának tűnt, de mégiscsak lett egy ellenállás az Egyesült Államokban, és azt mondták, hogy ebből elég, mert ez egy hülyeség, viszontlátásra. És a választásokon olyan támogatást vagy felhatalmazást adtak,
hogy ott ezt így derékba is tudták vágni, és rögtön hoztak olyan törvényeket, amiben betiltják például az összes ilyen egyenlőségi módszertant erőltető, diktatórikusan, elnyomó módon erőltető, minden ilyen erőszakos társadalom átalakítás egy belső diktatúráról szól. Vannak ennek persze támogatói, mint a kommunizmusnak Magyarországon is rengeteg támogatója volt, akik igazán hittek abban, hogy ez egy fantasztikus dolog, de mindenképpen úgy tud győzedelmeskedni, hogyha ők elnyomják azokat, akik az útjukban vannak, megfélemlítik és eltakarítják és kész, és még soha, sehol, ahol végérvényesen elnyomtak és eltakarítottak mindenkit, úgyhogy több, mondjuk az egész szovjet őrületben 100 millió embert öltek meg, ott sem jött ez létre, mert az ember nem ilyen, mert az egész létstruktúránk ezt nem teszi lehetővé, hogy ez az új egyenlő világ létre tudjon jönni, és akkor egyébként mindenki halott lenne, ugye, vagy senki nem csinálna semmit, tehát a nulla szinten lehetne ezt a nagy egyenlőséget létrehozni. Zárójel bezárva, ezt ugye be lehetett most egyből szüntetni a teljes adminisztráció, a teljes oktatási rendszer, még a nagy cégek szintjén is, a média kommunikáció szintjén is, és előmertek jönni azok a hangok, akik eddig is azt gondolták, hogy ez emberiség ellenes, hogy ez kultúra ellenes, hogy ez az emberi jólét és az emberek együttműködésének, a szeretet kultúrájának egyfajta diktatórikus alternatívája. Hogy ne a szeretetnek a kultúrája, azt kelljen nekünk ugye gyarapítani, és az emberek ebben önmaguktól tegyenek bele valamit, hanem egy gyilkos parancsuralmi rendszerben annak a bizonyos rendszernek a parancsait kelljen követni, mert az emberekben nem bíznak már csak abban, amit ők parancsolnak, és mégis meg lehet ezt most szüntetni, hogy vissza lehet hozni azt, hogy embereket mi magunk tudunk szeretni, mi magunk tudunk elfogadni. Nekünk nem kell érzékenyítő kampány, mert mindez az érzelmi intelligenciánkon múlik. És nagyon érdekes, hogy Egyesült Államokból indult, és az látszik, hogy, és itt már lassan összekapcsolódok majd Európával, hogy amire alapozódott ez a tömegtámogatottsága ennek az egész ideológiai őrületnek, az a következő jelenség. A nagyvárosokba kényszerített óriási tömegek, akik elszakadtak a természettől, elszakadtak attól a valóságtól, amikor még az emberek, még ezelőtt 100 évvel is a természeti való együttélésnek ki voltak téve. Egy faluban, ha nem volt jó a termés, akkor együtt éheztek, de együtt kellett nekik dolgozni a legkülönfélebb dolgokba. Nem volt az ő kezükbe az életük, hanem függött attól, hogy milyen volt eső, nem volt eső, és ebben hihetetlen együttműködés kellett a férfi és a nő között, hogy a családjukat tudják üzemeltetni. Ez nem egy ellenség, nem fért el az ellenségeskedés. Nem igaz az, amikor azt mondják, hogy az egész régi világban verték a férfiak a nőket. Ez nem volt. Voltak hülyék mindig, de azok a hülyék, azok vagy betegek voltak, nagyon sokszor alkoholisták voltak, vagy alkoholos befolyásoltság alatt fogamt, szellemi rodgyant emberek voltak, alacsony IQ és EQ szinttel, tehát ezek a betegségek voltak, és a különálló, ugye ilyen tehát a kerekítési hiba, de nem a kulturális derékhad. De az elszakított ember minden természettől, a természetes valóságtól, az emberi lét ilyen típusú egymásra utalt valóságától, a férfinő egymásra utalt valóságától elszakított a városi emberek. Pénzt tudnak keresni, úgy gondolják, hogy ami pénzük van, azt ők el vannak, és mindenkinek beleszólhatnak az vagy mindenki őket kéne segítse. Az elszakított emberek, akiktől abszolút fogalmuk sincs se történelemről, sem életmódról, sem arról, hogy eddig mi történt előttük, azok azt gondolják, hogy a történelem az a 80-as években kezdődött, vagy a 60-as években, vagy a 40-es években, ami után már városra voltak kényszerítve. Minden városi őrületet úgy gondolják, hogy az korábban is volt, ez nem igaz, és bármit elhisznek. Ezekkel az ember tömegekkel, akik már 4.-5. generációs New York-i, párizsi, budapesti, tényleg el lehet hitetni, hogy 5000 éven át minden nőt, minden férfi vert és agyba főbe is. Persze ebből lett a sok család, és az emberiség kipusztult volna. És el lehet hitetni minden mást, hogy itt óriási csaták vannak, itt valaki, társadalmi csoportok igazán szövetkeznek, és el akarnak nyomni másokat. Tehát nagyon érdekes, hogy ez ott is létező
kultúra az Egyesült Államokban, tehát a keleti-nyugati parti egyetemvárosokban megvan ez a tömeg. És ez megtermelte ezt a tömegbázist, aki mindig erre szavazott, az politikusok persze ezt ki akarják szolgálni, ezt aztán exportálták a világban mindenhol, úgy gondolták, hogy most akkor győzelemre állnak, és ezért most egy óriási pofon keletkezett, hogy felülkerekedett a józanész. És elmondom, hogy keletkezett felül józanész, mert nekünk is reményt adhatna, de látnunk kell a különbségeket. Tehát az amerikai józanész, tudjátok, mit tartotta meg? Tehát nagyon-nagyon érdekes, hogy egy kőkemény amerikai kultúra és hagyomány az, ami megtartotta. Az a középső Amerika, ahol az emberek dolgoznak, vállalkoznak, kőkeményen, ahol templomba járnak, ők ezt a dolgot csak nézték, de egy olyan kultúrába vannak beleágyazva, az Egyesült Államok kultúrája olyan, az, ami abszolút a verseny, tehát az egy ilyen kapitalista ország, minden a versenyről szól. Vegyél részt, és a jobb győzzön, de aki jobb terméket csinál olcsóban, az azért előre juthat. És tényleg ott úgy van, hogy aki elkezd vállalkozni, az tényleg tud haladni előre. Óriási piaca is van, nem áll senki az útjába, az adminisztráció sem, meg semmi. Az egész kultúrájuk a kőkemény munkára épül. Rengeteget dolgoznak. Azon túl, hogy rengeteget dolgoznak, nagyon kevés szabadságuk van. Tehát alig van 1-2 hét szabadságuk egy évben. Azt sem nagyon veszik ki. Legtöbb helyen, ha szabadságot veszek ki, akkor nem is kapsz arra semmi pénzt. Hihetetlen pénzeket kell fizessenek egészségügyre, erre-arra. Tehát ott betegeskedni nem nagyon éri meg az egész. Mondjuk megvan a kultúrájuknak abszolút része az önvédelem joga. Az önvédelem, ez a fegyveres önvédelem, de annak a felelőssége is. Ott a bandák meg az idióta, ugye ilyen a lejjebb süllyedt, most nem mondom, hogy milyen tömegek, akik ott próbálnak a drogokból meg ebből, az egy teljesen más kaszt, mint azok, akik most felébredtek és rengeteg szavazóként ott álltak, de azokat megerősíti az, hogy nekik meghagyták az önvédelem jogát, van rá eszközük is, de az egy hihetetlen felelősség, ahhoz nekik örökké ébren kell tartani magukban azt az erőt, amivel ezt esetleg használják, vagy nem használják. Azon túlmenően, hogy egy folyamatosan versenyben vannak, ez egy munka alapú dolog, ott nincs kecmec, tehát ott neked muszáj saját magadnak intézni az életedet. Nem csak a saját életedet kell elintézni, hanem a közösségeid fenntartása anyagilag, a közösségeidnek a munkája, a közösségért való, tehát a közösség megtartása és a közösségnek a közös termékének is a megvalósításában nem csak a pénzedet kell betenni, hanem a munkádat is. Nem úgy, hogy az állam kiváltja a közösségeket, nem váltja ki. A közösségek maguk szervezik a maguk dolgait, és maguk látják el pénzzel. Ez nagyon-nagyon fontos kulturális különbség, amit Európában nem találunk meg. És nagyon érdekes, hogy innen exportálták oda, tehát amikor a telepesek megérkeztek, akkor pontosan tudták, hogy a falusi közösségek mennyire fontosak voltak, és a közösségépítést alapvető kulturális normává tették, és ma egy amerikainak legalább 1-2-3 ilyen komoly, lenyomattal rendelkező, komoly terméket előállító, hát ugye társadalmi, tehát szolgálatot előállító közösségnek a részévé kell legyen, mert ha nem, akkor ő egy senki. Ha ő a közösségben nem tesz pénzt, és valódi munkát, valódi szolgálatot bele. A legeslegmagasabb szintű emberek is, ha nem részesei ilyennek, akkor ők senkik, ez a kultúrának része. Tehát maguk kell ellássák ezeket a feladatokat. Értjük ezt? És ezen túlmenően meg tudták tartani a hit gyakorlatának a rendszerét. Nagyon kemény. Amikor a keresztény hit gyakorlatának, és persze, aki oda megy és a keresztény hit gyakorlatának nagyon keményen tartott elvi és gyakorlati rendszerébe csöppen muzulmánként, akkor ők is elkezdték megtartani a muzulmán hitet, a buddhistát és a többit is, és ennek ott gyakorlata van, hogy a hit megtartásának a struktúrái azért kellenek, mert neked minden körülmények között kell erő, a túlélésre, minden nehézségben kell erő, minden jó időszakban meg erőt kell gyűjtened, ott szerénynek kell lenned, mert a felfúvalkodottság, ugye ezt írja a mi Bibliánk is, ugye az mindig a bukásnak az előszele, mindig bukás lesz a vége. Tehát a hit gyakorlat struktúráit is meg tudták tartani. Azért, mert az ő kultúrájuk és hagyományrendszerük ilyen. Ez az, ami ébren tartott akkora tömegeket, ami miatt most fel tudtak ébredni, és azt tudták mondani, hogy figyeljetek, ez szemben megy mindennel, ami józanész, viszlát. Na de Európában hol tartunk?
Különösen Nyugat-Európában hol tartunk ehhez képest? A nyugat-európai városi tömegek, most gondoljunk bele, hogy ezt úgy kell érteni, hogy aki falun lakik, akárhol Európában, de a tyúkot a boltba veszi, vagy a répát a boltba veszi, az városi, az pénzt kell keresni, valahol városi életet él, csak mit tudom én, van kertes háza, aminek lenyírja a füvét, vagy hobbiból a szilvát leszedi, vagy van még 2 paradicsomtöve, de nem önállátás. Tehát a városi tömegek Európában egyáltalán nem rendelkeznek ezzel a kultúrával. Nálunk nincsen ez a versengő, nincsen ez a minden a munkára épülő, nálunk minden adminisztrációval le van bénítva, itt ki van szolgáltatva a kisvállalkozó a nagyoknak, a nagyvállalkozók fölzabálják a kicsiknek a piacait, itt embertelen erőfeszítést tesznek emberek, hogy a középosztályban maradjanak, de mind lefele csúsznak, és aki meg följön, az meg ugye azzal szövetkezik, hogy másokat ne engedjen be. Európában szellemileg teljesen leépített, agymosott, nagyvárosi tömegek vannak, akik a valóságtól és a természettől teljesen el vannak szakítva. Tehát a nagyobbik részük ilyen. Különösen Nyugat-Európáról beszélek, de mondjuk 90%. Tehát nincsen meg az önvédelemnek az ereje, ahol ők bármit is profitálhatnának abból, hogy neked olyan embernek kell lenni, aki saját felelősséggel rendelkezik. Ez nem. Európában a kiszolgáltatottság és a paternalizmusnak a kultúráját építették meg. Ez egy szörnyű gyilkos dolog. Az emberek úgy érzik, hogy ki vannak szolgáltatva a politikának, mert mindent ők döntenek el. Ki vannak a munkáltatóknak szolgáltatva, a cégeknek, ahol dolgoznak, onnan pénzt kapnak, de ki vannak szolgáltatva a rendőrségnek, az egészségügynek, az oktatási rendszernek. Minden tőlük függetlenül történik, és ők egy ilyen, az európai az csak néz, és valamiféle ilyen vezetettségben van, hogy jó, de majd jobb lesz, csak most sose szavazzál máshol, mert ott az szörnyű baj lesz, és ez az egész agymosás erre épül, hogy te ki vagy szolgáltatva. Tehát ez a fajta áldozati kultúra, tehát mi áldozatai vagyunk ennek az egész rendszernek, de nem a felelősei, nem az önálló entitások, akik ugye önmagunkért, a közösségünkért is felelősek vagyunk, de van is erre lehetőségünk, mert az adórendszeren, hogy van lehetőségem, a vállalkozási rendszeren, hogy van lehetőségem, semmi nem olyan. Minden sokkal keményebb, sokkal bonyolultabb, hogy te legyél kiszolgáltatva tényleg ennek az egész rendszernek, amiben te vagy. Most a közembereknek a tömegeiről beszélek. Zéró önállóság. És hogyha nem te vagy a felelős, akkor nyilván más. Ha nem te vagy a felelős, akkor nyilván más a hibás is. Mert csak a felelős lehet a hibás, azaz nem te vagy a hibás, hanem valaki más a hibás, ezért nyugodtan lehet otthon köldöknézegetve sírogatni. Tehát ez nagyon-nagyon durva, és ha még hozzávesszük a hit gyakorlatának a végletes lerombolását, ami még egyszer mondom, azért kellene nekünk a hit gyakorlata, hogy akármilyen probléma van, kellenek emberek, akiknek mindig lesz erejük, akik mindig valami tiszta erkölcsi alapra rá tudnak támaszkodni, és olyan döntéseket tudnak hozni. Azért kell a hit gyakorlatának a rendszeren, hogy mindig legyen erőd, és mindig legyen erkölcsi támaszod, erkölcsi kapaszkodód, és akkor azzal nem lehet kecmet. Ezek nagyon kemény brigádok. Lásd Amerika, nálunk ilyen nincs. Köznevetség tárgyává tették a hit gyakorlat minden egyes rendszerét, az összes, ugye minden, ami a kereszténységgel összefügg, és ezért a mások a hibások, mi vagyunk az áldozatok, ennek a sodrása és az agymosás így abszolút jöhet. Ez ma az európai tömeg. Tehát nincsen meg sem az erő, sem az értékrend, sem a kultúra, sem a hagyományrendszer, ami miatt ébredni tudnánk. Én ezt így látom. És ami nekünk reményt ad, az, hogy Kelet-Európában van a legnagyobb esély. Hát ha valahol hasonlít még, vagy megvan ennek az árnyéka, vagy a lenyomata, vagy az emléke, amiről beszéltem Amerika kapcsán, akkor az itt van. Én még láttam azt a kultúrát, ahol dolgozni kellett, ahol ha nem felkapott az állat, ahol mindenki dolgozott, és összeadták így a maradékot, de azért nem tudtak más helyet elvégezni semmit, ahol nem álmunkák voltak, hanem rendes munkák, ahol az emberek mindenfajta harcaikhoz a hídből tudtak erőt meríteni, és ahol a döntéseiknek megvolt a maga erkölcsi háttér alapja. Mindenki ugyanazon az erkölcsi bázison volt, és mindenki tudta, hogy mi a jó, mi a rossz, mert volt ennek egy hiteles iskolája, amit elfogadtak, nem úgy volt, hogy jaj, hát ez mind hülyeség, és akkor nincs helyette semmi, hanem igenis volt egy mindenki által elfogadott, tudták, hogy hol vannak a vörös vonalak, tudták, hogy mi a jó, mi a rossz, meddig lehet elmenni, és azt egyszerre és együtt is tudták. Ez
itt van még meg leginkább. Tehát ebben a férfiak szerepe nagyon-nagyon nagy. Mert a férfiaknak kell látni, érezni, értelmezni, és tiszta értékrenddel és erővel és hittel cselekedni. Elől menni abban, hogy emeljük fel a fejünket. Nők is mehetnek, persze, nincsen, jaj, bár mindig ez a nők. Persze mehetnek, de azt mondjuk mi, hogy menjenek a nők elől. Ők emeljék fel a fejüket, ők értsék. Nem. Menjenek a férfiak elől, mert ha valakit lőnek, akkor lőjék őket. De akkor is megyünk elől, és felemeljük a fejünket egy jó erkölcsi bázison, és visszatérünk ahhoz a kultúrához, hogy magunk vállalunk felelősséget. Önmagunkért, utána a családunkért, utána a közösségeinkért, és ehhez nekünk meg kell követelni, hogy itt, ebben a világban nekünk erre lehetőséget adjanak. Azt kell figyelni, hogy melyik politikai rendszer ad nekem nagyobb lehetőséget, hogy én olyan fajta függetlenséggel és szuverenitással rendelkezzek, ami utána kiterjedhet az én családomnak az ellátására, és az én közösségeimnek az ellátására, hogy a józanész meg tudjon maradni. Mert ez az, ami megtartja a józanészt, ez az, ami megtartotta az amerikai józanészt is, ez az, ami miatt, ha változás lesz a világban, akkor kapcsolódni tudunk hozzá. Ha nem lesz változás a világban, akkor mindegy, de ha nem tudunk kapcsolódni, akkor óriási baj van. És ezt szerettem volna elmondani, hogy Európában ez nem néz ki ma jól. Tehát amire Amerika fel tudott ébredni, abból az okból Európai Unióban nincs az az erő, nincs az a hagyomány, nincs az a kultúra, nincs az a tömeg. Itt egy teljesen szétzilált, ellaposodott, elbutított, elhűített tömeg van. Mi tudunk ebből kijönni valamilyen módon, különösen ez a közösség, aki ezt hallgatja. És ebből ugye, tehát fel kell nőnünk ismét magyarként is. Most mondok egy pár dolgot, tehát nem mi legyünk a legtöbbet ivó nemzet. Ugye gondoljunk bele, hogy úgy nőnek fel a fiataljaink, hogy alig várják, hogy mikor nőök fel már akkorára, hogy lehessen inni. Hát hogy létezik ez? Én elmondom, hogy én is megiszok egy pohár bort, meg pálinkát néha. De nagy óriási különbség, hogy soha életemben nem ittam azért, hogy alkoholt igyak. Aki alkoholt iszik, az bódítani akarja magát. Az eleve olyan, mint a kábítószerezni, mert a kábítószerezés az csak azért van, hogy a hatását érezd. Ha megérezném magamon bármikor, hogy én alkoholt akarok inni, hihetetlen sokat hallom, hogy van valami alkohol? Ígyunk valami alkoholt? Mi ez? Azért iszok meg egy sört, mert meleg van, szeretem az ízét, és megiszok még egyet, és utána azt mondom, hogy többet nem kérek, mert nem alkoholt iszok. Egy pálinkát is megízlelek, egyet, kettőt, de nem iszunk, hogy üssön ki. De az a kultúra, ami arra épül, hogy alig várják a gyerekek, hogy alkoholt ihassanak, és utána az alkoholivásban tudják a nagyságokat kimutatni, és utána ez egy óriási problémával fajul, mert a fegyelmezettséget és a tartást szét tudja zilálni. Nem a közösségi egy pohár bort ígyunk meg, mert ebéd után vagyunk, és az olyan jól esik, mert a kultúrált alkoholfogyasztás az életminőség része is lehet. Értjük ezt? Hanem a kultúránknak erre épül az egész. Tehát ez nem lehetséges. Ezt nekünk be kell szüntetni, át kell gondolni. Most nem megyek ebbe bele, mert tudnék róla beszélni egy órát, de ugye nem mi legyünk a széthúzók. Mi az, hogy mi vagyunk a legszéthúzóbb nemzet, meg a turáni átok, meg a nem tudom, ez egy marhaság. Ezt mondták nekünk az ellenségeink. Régen mindig el szoktam mondani, hogy szeretnék majd egy ilyen geget, hogyha valaki le tudja forgatni, csinálja meg, hogy leforgatunk egy ilyen kis filmet, hogy újra programozzuk a nemzetet, és az lenne egy viccfilm lenne, hogy kiásnak valami régi, nem tudom, ilyen amforát a földből, tök véletlenül az eke, és akkor benne van egy ilyen, nem tudom, róvásírásos ősrégi pergamen, és akkor megfejtik, hogy mit ír benne, és azt írja majd benne, hogy 2022-ben, hogy legyen minden szám egyforma, vagy 4-be, tök mindegy, lejárt a turáni átok. És tényleg figyelj, még azt is írja, hogy aki nemzet eddig az átok miatt nagyon széthúzó volt, mert azt mondják, hogy az miatt vagyunk ilyen széthúzók, az most a legösszetartóbb nép lesz, akik mindenben sikeresek lesznek, mert összetartanak. Ezt a programot, ha virálisan mindenki megnézni és röhögne egy jót, hogy hú, de jó, tavaly lejárt, ez ennyiből telik.
hogy fejben átalakuljunk, és a németek sem azért precízek, mert ők tényleg úgy születnek, hogy precízek, hanem elterjesztették magukról, hogy ők precízek. Mindenki valami pozitív képet terjeszt el magáról. Kivétel mi vagyunk ilyen izék, hogy önk a széthúzóak, mert ezt mások akarják rólunk, de terjesszünk már magunkról, mi vagyunk a legösszetartóbb. Pont az ellenkezője azért jó, mert több ezer évig ültünk ezen a lovon, most fordítsuk meg, és menjünk a másik irányba, jó? Bizony kell egy ilyen őskép is, most a férfiaknak külön beszélek, hogy ki az, akit mi férfiként követni tudunk, férfiként, mi az a férfi példa is. Itt aztán nagyon el vagyunk anyátlanodva, mert kit kövessünk most, a Kinizsi Pált, vagy a nem tudom, a János Vitézt, vagy a Horthy Miklós, ugye ez egy nagyon durva példa volt, nem is akartam mondani, Kossuth Lajos, vagy valami nemzetközi hőst, mindegyik esendő ember. És mindegyiknek vannak ilyen-olyan problémái, meg nem tudunk a mélyre menni az életének, mert nincs annyi időnk, hogy teljesen átitatódjunk az ő életével. De egy valaki kéne, akivel legjobban át vagyunk itatva, most ne haragudjon meg senki, még egyszer ezt mindig mentegetőznöm kell, de mégiscsak kulturálisan a legjobban mi a jézusi képpel vagyunk átitatódva. Mindenki tudja, hogy ő egy abszolút tiszta értékrend mentén, egy döntésképes, kérlelhetetlen, igazságkereső, az igazság mellett kiálló, szolgálatképes, aki másokért is tudott tenni, kőkemény, meg ki tudta hajgálni a kufárokat, hogyha kellett, a jóban megalkuvást nem ismerő, tetrekész, cselekvő, teremtő férfi volt. Tehát ha valakit követni tudunk, akkor például ezt a képet a legkönnyebb újraépíteni, és nem lehet elérni, nem azért, hogy legyél te is Jézus Krisztus, mert nem lehet ezt így elérni, ez a lényege egy eszményképnek. De hogy van valaki, aki, ha úgy gondolunk, hogy mi a nyomdokaiba akarunk lépni, valamilyen árnyékképként is, valameddig el akarunk jutni, akkor egy olyan kell, ami valamiféle közös. Egyik az Kinizsi Pált, a másik az Churchill-t, a harmadik az meg a Roosevelt-et akarja követni, akkor az egy széteső kultúra. Ezért volt nekünk az, hogy volt egy közös, amit persze kifűrészeltek, mert a jézusi életet is már mindenféleképpen értelmezték, azért, hogy szedjék ezt egy kicsit szét. Nekünk észnél kell lenni, mert abból táplálkozik majd az, hogy észrevesszük, hogy mi a hülyeség és mi nem, ahogy ugye Besenyő Pista bácsi mondta, és jól tudunk dönteni, és jó értékrendet tudunk adni a családunknak, és tovább tudjuk adni azokat az értékeket, ami mentén boldogabb életet élhetünk, ami mellett a cselekvés megtörténik, jó cselekedet lesz, jó termékkel, amire büszkék lehetünk, ami miatt egészségesebbek leszünk, tehát ami miatt boldogabbak leszünk, és elégedettebbek leszünk, és ennél több nem is kell. Ennyit szerettem volna ma elmondani, hogy lássuk, hogy ébred Amerika, de Európa sokkal nehezebb bőrben van, és a mi felelősségünk Kelet-Európában azért nagy, mert mi vagyunk azok, akiknél ez még menthető, és ebben a férfiak felelőssége különösen fontos, hogy mi hogyan állunk a lábunkra, mi mit képviselünk. A nők is fontosak, és a nők velünk fognak jönni, ha mi elől megyünk a jóban. De ha mi nyuszívül a fűben, a hobbiaink, a sport és a politika és a fotelhuszárkodás felé fordulunk, akkor nem várhatjuk el, hogy mindenben a nők menjenek elől, a nők törjék az utat, a nők mondják meg, és mi ott lifegünk a rendszer végén. Ez nem fog menni. Úgyhogy ezért ez a csatorna, és köszönöm az összes női jelenlétet. Remélem, ilyen férfiakra van szükség, és bizony a női erő az mindig csatlakozik ehhez, és ha kell, akkor ennek még szárnyakat is ad, mint az a bizonyos termék, aminek semmi közöm hozzá. Nagyon jót kívánok mindenkinek, örülök, hogy együtt voltunk, és hajrá együtt!